Sziasztok, Larian vagyok, és ez itt a Mesterem C, Sky PvP 2/4. Elnézést, csak most voltam fogászaton és ribbadt a szám. Erről ennyit. Nem is tudom, mit fogok csinálni. Elnézést, beállítok valamit. Több játékos és megjelenítve. Oké. És akkor gyűjtsek Giantra. Írjátok kommentbe, hogy jó elvidé. Nem tudom. Annyit tudok, hogy 2 feliratkozom van, szóval légy segítsetek meg egy feliratkozással, és akkor lehet még, hogy keressetek ezen a 2/4-en engem, és ingyen, aki feliratkozik, az kap tőlem 4 tiaszettet, plusz 3 OP almát. Szóval plusz még egy élesség 3-as kardot. Igen, ezt jól hallottátok. Próbálok majd. Te állítsd le magad. Meghoz. Ennyi vagy. Meg addig megszökök. És jól lelököm a gyereket, ha jön. Újból itt vagyok, csak lelöktek. Igen. Meg anyukám is benn volt. Szóval, igen. Az a baj, hogy kit kezdő. Oké. Állam marad, és akkor egy kit... nem. Azt nektek tartogatom. Terminátor. Ez így pont jó. Hátranak és 2 nem kell regeneráció. És 2 szuper pos. Hiába veszitek a festett cuccot, szart se ér. Bocsánat a csúnya beszédért, de hát ezt kellett mondanom. Ez illik rá. És lesznek végigjátszós videók is, majd meglátjuk. Igen. Hoppá, és meg is döglött, ennyire. Ennyi. Ezt meg lelökjük. Ónyám, nem átesett a gomba a szigetre. Hoppá! Jajjaj, baj van. Futás. De elbújunk. Oké, megúsztuk. Akkor szerintem én megyek Smaragdért. Hogy gyűjtjek Giantiról. És ha megint levadász az a faszfej. Bocsánat. Nem tudom már, hogy is hívják, mindjárt mondom. PvP King 55, akkor headshotolom a legjobb íjammal, azaz a lángegyerű 4-jel. Igen. Már csak 917, már csak 90 pénz kell, és megvan a Giantom. Hurrá! Most már csak 20 és 80. Most már csak 70. Most már csak 60. Most már csak... Bazd meg! Nem igaz! Miért pont most esek le? 17 másodperc.
Amikor olyan ideges vagyok. 9 másodperc. 5, 4, 3, 2, 1. És most lesz a 2 másodperc. És lehívhatom. Anyát. Pontja. Miért? Vaggaszeró. Oké. Akkor szerintem én le is hívok egy hadúrt. Az a baj, hogy ez a bandikam csak 10 percig megy rajta vidi. És mindjárt vége is lesz. Kinek van itt skipja? Jaj, basszus! Mész az anyád picsájába. De... Jó, már csak 4 perc van a vidiből. Szóval hamarosan megyek, és lesz új vidi. Hoppá, kell nekünk a dinnye. De a fakard az nem kell. Jó, 947 kell, 60. Ismétlem, 60. Dolcsi. Hoppácska. Jaj, ne véletlen megütöttem. Jaj, most mit csináljak? Kit? Kit tank. Te jó ég. Ilyenkor nehéz helyzetben vagyok, mikor csak ezt itt. Aki mer spavne. Gratulálok, valaki meggyes. És mindjárt visszatérek vele. Újra visszatértem, volt egy kisebb vágás, és lett egy új barátom, Kildani. Vidi van. Szivac! Aha. Na, köszönj egyet. Sziasztok! Még nem tudom, mi lesz a neve. Na, ma este még feltöltöm. Majd írd át Skype-ba. A nevét? Aha. Ok. De már csak 3 perc maradt, mert ez a szar bandikam csak 10 percig engedi a vidit. Akkor csinálunk még egyet. Aha. És akkor azt rakd fel. Ok. Ezt majd vág ki, hogy beszélünk, vagy nem vágod ki? Nem. Jó. Várj egy picit, Bill. Ok. Itt vagyok, font emelet. Ok. Kildani. Itt vagy, pontosan. De várjál, csináljuk úgy, hogy utazzam a kardom, és mondod, hogy kidobod, és akkor mondod, hogy adjam vissza, és nem adom vissza, és akkor... Már megy a vidi. Hoppá. Na mindegy. Akkor majd vág ki. Ja. Nem. Ezt is beleteltem. Legalább lesznek kommentek. Mindenható leszek, nem sokára, pénteken. Aztán gyertek föl, most megmondom, már hányadik szerven vagyok, várjál, lelobbizok. Ok. 2/4. Igen, 2/4-re gyertek föl, azt írja nekem, hogy 0 van. Na, és akkor ott találkozzunk, és MH leszek, és adok mindenkinek hitelt, aki írja nekem perrembe, hogy én néztem a videótokat, és akkor adok hitet neki. Ok. Én is ígértem nekik, aki ír M-be, az kap 4 diaszettet és 3 OP-t. Ja, Ezt ígértem nekik. Én meg sorsolni fogok egy hatoktól klientet, ezt most nem mutatom be videóba. Majd azt olyan videómban mutatom be. Sorsolni fogok hatoktól klientet. Mindenki írja majd a kommentembe, hogy a csatornámra. Azt sem mondom el, majd megtaláljátok. És ha tudni akarjátok, ezt nem akarom elmondani, de Lariskát neve Larion. Nyugodtan. Csak a képetek legyen Minecraftos, hogy ő tudjam, hogy ti jelöltetek be. Vagy valami ilyesmi. Anyád, megöltek. Hol megyek, ugye? Én mégsem. Faluba. Oké, milyen cetje van? Sima ilyen zsoldos fejem.